Korinti Frigyes, Pitypong. Kezed felé. Kezed hajad felé. Kezed hajad szemed felé. Kezed hajad szemed szoknyád felé. Mit kapkodok? Mindegyre kérted. Hol bosszús hangosan, hol fejcsóválva némán. Virág. Miért nem szelíden simogatva, ahogy szokás, ahogy mások teszik? Miért kapkodva csillogó szemekkel, és miért nevetek hozzá? Szemtelenség. Ilyen csúnyán, fülsértő, élesen. Rögtön itt vagysz. Vagy kezemre vitsz. Pitypong, ne hagyj itt. Inkább megmondom. Megmondom, várj, a füledbe súgom, hajtsd félre azt a tincset. Kezed felé, kezed hajad felé, kezed hajad szemed felé, kezed hajad szemed szoknyád felé, mi kapkod így? Még most sem jut eszedbe? Mi kapkod így, Pitypong? Még mindig nem tudod. Pedig így bosszús arccal próbálod magadról elhárítani akkor is. Hajad, szemed, szoknyád lefogva. Porzód felé. Porzód bibét felé. Porzód bibét szárad felé. Porzód bibét szárad szirmod felé. Mi kapkod így, Pitypong? A szél. A szél, a szél, a szemtelen bolond szél, vígan visítva bosszúságodon. Pitypong, mi lesz? Hisz ez még csak a szellő, ez még csak kapkod és fütyörész, de én még nem is meséltem neked a családomról. Hallod-e, héj? Füttyös zivatar úr volt az apám, anyám az a híres arkanzaszi tájfun, tölcséres vihar a sógorom. Pitypong bej, kavarogtál-e már sziláltan, alélva, felhőbe fúró forgószél tetején? Jobb lesz, ha nem ütsz a kezemre.